Sziasztok! Üdv egy újabb Miket ettünk videóban, és ebben a 40 fokban, amik most úgy vannak itt július vége felé. Szóval július vége felé járunk, és gondoltam elindítok akkor egy ilyen július lezáró Miket ettünket. A következő 3-4 napban nem leszünk majd itthon, mert megyünk haza Siófokra a szüleimhez. De úgy gondoltam, hogy mielőtt elindulunk nyaralni, akkor elindítom ezt a Miket ettünket, hisz ugye a mai napon fogok sütit sütni, mert azt viszem haza, illetve hát ebédet is még azért enni kell. Úgyhogy a mai napon amúgy csilisbab lesz az ebéd, ezt már láthattátok a csatornámon, de azért majd mutatok belőle pár jelenetet. Most csak is babbal fogom csinálni, mert általában amúgy kukoricát is szoktam beletenni, de most ilyen babosan szeretnénk enni. És ugye van hozzá tortilla chips, meg még egy ilyen nagyon pici kenyér, amit kb. Ugye el kell fogyasztani. Ilyenkor amúgy mindig arra is ügyelünk, hogy igaz, hogy csak 3-4 napra megyünk el, de hogy nem maradjon olyan a hűtőbe, ami esetleg ez alatt az idő alatt ugye megromlik. Ezeket vagy visszük le Siófokra, vagy ugye elfogyasztjuk, mielőtt elindulunk. Na, a lényeg, hogy amúgy vettem már fel pár jelenetet az elmúlt 2-3 napból. Csináltam ezt a toppokit, most én toppokinak hívom, és lehet, hogy nem a legjobb szó erre az ételre, de ezt használom. És ezt is már egyszer láthattátok a csatornámon nagyon régen, viszont ugye most a Kiflinél vettem ilyen szószt megint, mert amúgy meg a fagyasztóban már nagyon régóta ott voltak alapanyagok hozzá, amit végre ezáltal el tudtam használni. Úgyhogy nagyon örültem neki, hogy a mélyhűtőt is tudtam egy kicsit üríteni, mert azért már ugye ilyenkor meglátszódnak termékeken, hogyha egy jó ideje vannak a fagyasztóban, hogy most már el kell használják és végül elhasználtam, nagyon finom lett, 2 napig azt tettük, és amúgy csináltam, mert hát volt 2 már tényleg barna banánunk, abból csináltam egy gyors kis banános palacsintát, tényleg banán, liszt és tojás, semmi más nem raktam bele a masszába, és ezt sütöttem ki, és akkor 6 ilyen kis mini palacsinta lett, de legalább elhasználtuk, mert ugye ilyenkor már a banánt ebben a formájában nem szívesen eszem meg, vagy esszük meg, és erre meg ugye tökéletes felhasználási lehetőség, és akkor egy kis fahéjjal, porcukorral meghintettük, de ha lett volna itthon Nutella, akkor Nutellát is rakhattunk volna rá, de az nem volt. Úgyhogy ezeket ettük így az elmúlt pár napban, csak gondoltam egy ilyen felvezetőnek ezt így elmondom, meg rakok be nektek pár jelenetet belőle. Na de akkor a mai napon, ugye most viszonylag korán reggel van, nekiállunk egy ilyen brownie sajtortának. Ez igazából tényleg az, hogy egy brownie alapot ugye belerakok a tepsibe, és rá kanalazok krémsajtot, egy ilyen bekevert krémsajtot, és azt egy kicsit így belemintázom, vagy tényleg nem tudom, hogy hogyan mondjam. Szóval a lényeg, hogy nem csak így rákenem telibe, hanem ilyen kis mintákat csinálok rajta, ahogy így elkeverem, és akkor ettől ugye olyan szép lesz. Na de a lényeg, hogy ezt a sütit viszem le, hát ugye reméljük, hogy jól is sikerül, ha már az ember vendégségbe viszi, és akkor, hogyha ez elkészült, akkor pont az úgy szerintem jól fog kijönni, hogy akkor neki is állok majd az ebédnek. Akkor azt hiszem elég volt ebből a bevezetőből. Természetesen a sütibe nem fogok most még belevágni, de azért bízom benne, hogy azzal, hogy megsült, látom, hogy jól is sikerült-e, azt majd csak ugye akkor, ha már ugye Siófokon vagyunk. És hogyha hazajöttünk, akkor folytatjuk tovább azzal, hogy én mit főzök itthon, amíg vége nem lesz júliusnak, úgyhogy kezdjünk is neki ennek a sütinek. Mutatom akkor, hogy ehhez a sütihez milyen hozzávalók vannak, de természetesen a leírásban megtaláljátok majd a receptet is, hogyha valakit érdekel. Szóval ugye kell mascarpone, vaj vagy margarin, tojás, táblacsoki, ilyen holland kakaópor, liszt, barna cukor, vanília eszencia, egy pici só, egy pici cukor. Ezek igazából a fő hozzávalók, viszonylag egyszerű kis receptről van szó. A lényeg, hogy ugye amivel kezdődik, hogy a táblacsokit a margarinnal össze kell olvasztani, jó alaposan elkeverni, és akkor utána mehet bele így szépen sorjában minden hozzávaló, és akkor, hogyha azzal a masszával meg vagyunk, tehát a brownie-val, akkor fogjuk megcsinálni a mascarpone-s masszát, és akkor összeállítjuk, és mehet a sütőbe, elvileg 180 fokon egy ilyen 25-30 perc. Ugye, hogyha azt akarod, hogy ilyen kicsit
nem azt mondom, hogy nyersebb állaga legyen, ugye egy ilyen brownie ettől a, nem tudom mi a fudgy-nak a magyar megfelelője hirtelen. Szóval, hogyha brownie állagot akarsz, akkor ugye 25 percre hagyod bent, hogyha egy kicsit szárazabb vagy piskótább állagot észlet szeretnél, akkor meg fél órára hagyod benne. Na de a lényeg, hogy én szerintem egy ilyen 25-27 percre hagyom majd bent, majd figyelni kell. Úgyhogy ezekből áll, neki is látok, és kiméregetek mindent. Nem lett teljesen olyan mintes, mint szerettem volna, vagy annyira látványos, de a lényeg, hogy nagyon szépen megsült volt. Egy pont, amikor úgy nagyon megemelkedett, de mint láthatjátok, vissza is esett már. Egy picit talán ez az oldal vastagabb lett, mint ez, de ennek ellenére fantasztikus illata van. Ugye most ezt meg kell várni, hogy kihűljön, és akkor utána ugyanúgy sütőpapírral kiveszem, és nem is szedem le róla addig, amíg el nem kezdjük majd felszelni. Hogyha teljesen kihűlt, akkor konkrétan a hűtőbe is berakom majd, és majd este lesz felvágva. Úgyhogy most ez itt hűljön, és nem sokára nekiállok akkor a csilisbabnak. Na természetesen ezt mind most nem fogjuk megenni, eszünk amennyit eszünk, és a maradékot meg leviszem anyuékhoz. Mert ugye általában ezt az adagot, amit csinálok, ezt 2 napig esszük, csak tegnap ugye elfogyott minden, úgyhogy muszáj voltam valamit összedobni, ugye ez elvileg tervben is volt, és akkor ugye van hozzá tortilla chips, ezzel szoktuk egy kicsit így megszórni. Nagy ritkán van, hogy esetleg kenyeret teszünk hozzá, vagy rakunk rá sajtot, de most csak ezek vannak itthon, úgyhogy így fogjuk fogyasztani.
Na, sziasztok! A tegnapi nap megérkeztünk ugye a nyaralásból, ugye most voltunk 4 napot szülőknél Siófokon. Történt egy kis változás a heti menüben, ugyanis Ákos azt kérte, hogy legyen lecsó ezen a héten, és hisz ugye még most van szezonja, most ugye olcsóbbak ezek a zöldségek, meg hát ugye a paradicsom sokkal zamatosabb, és akkor gondoltam, oké, akkor legyen ma ilyen, úgyhogy csak emiatt szaladtam el a Lidlbe, úgyhogy ezt fogom ma összedobni, paprika, paradicsom, meg kolbász, meg egy kis hagyma, tehát semmi bonyolult nincsen ugye a lecsóban, és akkor azt hagyom, hogy most ugye rotyogjon majd. Amit vettem hozzá, az egy baguette, most kivételesen nem tarhonyát csinálok, mert ugye, mivel tegnap érkeztünk meg, ezért ugye nem volt lehetőségem kenyeret előre begyúrni, hogy ugye ma legyen friss kenyerünk, úgyhogy ez ma kezdődik ez a folyamat, ez azt jelenti ugye, hogy holnaptól lesz ugye friss kenyér ismételten, tehát emiatt ugye vennem kellett egy baguettet a boltban. Nincsen ezzel semmi baj, mert amúgy meg nagyon szeretjük ezt a francia baguettet, ami van a Lidlben, szóval ez lesz ma az ebéd. A lecsóval mindig az a problémám, hogy mindig elfelejtem, hogy mennyi adag paradicsomot, hát vagy mennyi kiló paradicsomot, vagy paprikát vegyek, amiből ugye lesz 4 adag, hogy ugye 2 napig tudjuk enni. Ez mindig ilyen lutri, de nem baj, mert hát ugye tudjátok, hogy van a B-terv, nem is B-terv, hanem hát ugye még terveztem a hétre ugye ilyen csirkés ázsiai ételt csinálni a rizsfőzőben. Azt is még a héten biztos, hogy meg kell csinálni, mert ugye péntektől nem vagyunk itthon a hétvégén, ugye megyünk Pécsre. Na mindegy, szóval elég volt azt hiszem a felvezetőből, akkor neki is látok a lecsónak. Na, sziasztok! Végül úgy döntöttem, hogy lezárom ezt a Miket ettünk videót, ugyanis azt gondoltam, hogy amit a mai nap főzök a rizsfőzőben, azt is ide vágom bele, de végül úgy döntöttem, hogy legyen külön videó azoknak az ételeknek, amiket a rizsfőzőben készítek el, hisz ugye ezt sokan kértétek. Visszatérve a lecsóra, mert ugye az az utolsó étel ebben a videóban, azt én tegnap megettem, elég volt ugye 1 adag, ami maradt, és Ákos meg bement az irodába, szóval az úgy pont jó volt és elfogyott, és a mai napon meg ugye csinálom ezt a csirkés rizsfőzős ételt, de ezt majd csak egy másik videóban láthatjátok. Egy kicsit fogok változtatni ezen a Miket ettünk videón, mert lehet, hogy most a következő időszakban inkább ilyen tematikusabb főzős videókat csinálok. Tehát például ugye csináltam ma ételt a rizsfőzőben, ez egy külön videóban fog megjelenni, 4-5 másik étellel, amit ugye rizsfőzővel csinálok, és több ilyen másik tematikus ételtémán gondolkodom, és szeretném megvalósítani még akár így nyáron, vagy hát elkezdeni felvenni így nyáron, és akkor a végén ugye egy videóban legyenek ezek a hasonló témájú ételek. Ilyen Miket ettünk vlog, ebben a formában szerintem így nem lesz most egy darabig, de mindenképpen vissza fogok térni rá, csak most úgy kitaláltam dolgokat, és ezeket szeretném megvalósítani. Én ezzel búcsúzom is ebből a Miket ettünkből, lehet, hogy most ez egy kicsit rövidebb lett, és egy kicsit nem tudom, összevisszásabb, de remélem, hogy ettől függetlenül tetszett, és találtatok ötletet arra, hogy ti is mit főzzetek meg otthon. Ha tetszett, megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!